On the outskirts of Hungary's second largest city, work is underway to build a huge electric vehicle battery plant. The project on the outskirts of Debrecen covers around 222 hectares and comes in at 7.3 billion euros. Plans for another factory have already been approved, but there have been protests over fears it will threaten drinking water supplies and damage the environment. Ezek a gyárak, amelyek ide települnek, ezek a hatalmas üzemek, az akkumulátorgyárak, óriási mértékű vizet használnak fel, elképesztő mértékű az energia szükségletük. És azt tudni kell, hogy ezek gyakorlatilag összeszerelő üzemek. The government hopes the factory will make the country a global hub of lithium-ion battery manufacturing and create thousands of jobs. They also claim it will use mainly wastewater, but residents are not convinced. Ha megnézzük a vizet, Debrecennek nincsen folyóvize. Nem bízunk a szürke víz technológiában, nem látjuk, hogy ez hogy fog megvalósulni. Ha a gyáraknak már megvan adva az ivóvíz engedélye, miért használnák föl a szennyezett vizet? Nagyon-nagyon sok olyan kérdés van, amit hiába kérdezünk, csak sablonválaszokat kapunk. Environmental experts say there's been a lack of impact studies on the longer-term consequences for Hungary's air, soil and water. They say it's not clear the country's natural resources can cope with the government's ambitious battery factory plans.